láttunk, ez képzelje el, hogy nem is azt teszik szóvá, hogy esetleg KB titkárként kaptam-e, hanem mint a köztársasági ideiglenes elnöke, ekkor már ugye az voltam. Ez az SZDSZ-nek volt egy manővere, mint ahogy ők hatoltak be először a belügyminisztériumba, és ők keverték a dolgokat. Nos, tehát ugye abban a szituációban, hogy kik kaptak? De hogy az SZDSZ hatolt be oda? Hát a választások után a Horváth Balázs volt a belügyminiszter, nem? Előtte pedig... Hát jó, de hát a választások az tudja, az 90. Itt igen. Még mindig, még 89-ben behatol az SZDSZ oda? Hát hogyne, volt ez a, hogy hívták azt az őrnagyot, aki... Ugye, Végvári? Végvári, ugye őrnagy. Tehát ez volt az első behatolás, és így tovább. Nos, ugye tehát, érdekeset tehát mond. Ez még 89. Na most pedig visszatérve a rendszer, igen, kedves Margit. Kádár külön jelentéseket kapott, ugye. A belügy, honvédelem, külügy közvetlen pártirányítás alatt állt, és őt közvetlenül tájékoztattak. Az értelmiségi ügyekben közvetlenül Acél Györgyöt tájékoztatták. Én például a PB-nek nem is voltam tagja, külügyi területen dolgoztam, én külügyes jelentéseket kaptam. Mátyás, ez az utolsó mondat, mert a rendőr nagyúr, igen, és nagyon rövid idő múlva azt kérem a nézőktől, hogy ne szörfőzzenek a Balatonon, maradjanak itt, és nem sokára folytatjuk az Elátkozott Szabadságot. Igen. Két újabb, nagyon-nagyon izgalmas vendéggel. Köszönöm, hogy eddig is velünk voltak. Gratulálunk! Eheti kvízkérdésünk. Melyik párt jelképvirága a vörös szegfű? A. Magyar Demokrata Fórum. B. Magyar Szocialista Párt. C. Magyar Igazság és Életpártja. Küldje a helyes válasz betűjelét az ECHO szóköz után a 0691-222-111-es számra. Egyik nyertesünk a Hét Krajcár kiadó könyvcsomagját, másik nyertünk a Mi Otthonunk magazin negyedéves előfizetését nyeri, és mindkét nyertesünk megkapja Gyurkovics Tibor az Echo TV kiadásában megjelent Még nem késő című DVD-jét. A MOL csoport a világ egyik leghatékonyabb energiavállalataként már 40 országban kutat, termel és értékesít. A MOL sikere az ország sikere. Ágútorszövetek, dekorációs és sötétítő függönyök, fali kárpitok, jármű üléshúzatok a minőség jegyében hazánkból és a világ minden tájáról. Ha egy idők szabadulna a város zajától, ha a vidék nyugalmára vágyik, akkor jöjjön el hozzánk, ahol természetes környezetben a luxus kényelmet sem nélkülözve pihenhet vagy feltöltődhet. A Bikácsi Zicsi Park Hotelben egyéni turistákat, wellness hétvégére érkező családokat vagy tréningező cégeket egyaránt szívesen látunk. Minden nap egy jobb lapra ébred. A háttérben az ezer éves múlt, a fejlődő jelen és az elvárható jövő. Önnek is jár egy jobb lap. Mi minden nap házhoz hozzuk a nagyvilág és a megye városainak, településeinek híreit. Fejér megyei napilap. Rendelje meg a 0680 636 336-os ingyenes zöld számon,
vagy az előfizetés.fehér@magyarhirlap.hu e-mail címen. Önmagában a forma tartalom nélkül üres és öncélú. Úgy gondolom, hogy az igazi szépség belülről fakad. Számomra a női megvalósultság kifejezője is, egy olyan állapot, amelyet belső harmónia eredményez. 10 percen túl csak az mutatkozik szépnek, akinek a lelki szép. Vitál TV, az első életmód csatorna. Üdvözlöm Önöket, Váli Júlia vagyok, a pénteki Magyar Hírlapból ajánlom. Utolsóként vezetjük be az EU-t, a jegybankelnök pontos dátumot sürget. Kinek áll érdekében a lebegtetés? A tőzsdeelnök aggódik, hogy a koalíció hagyja kiüresedni a tőkepiacot. A kormány a fürdővízzel együtt kiönti a gyereket. Az MTV elnökének széke inog, ígéreteiből nem lett semmi. Az új székházba új elnök megy. A közhangulat hiszterizása helyett dolgozzon a kabinet, javasolja Navracsics Tibor. Meddig tart a média kormányzás? Mi kérdezünk, a válaszokat a pénteki Magyar Hírban olvashatják. Szakmai melléklettel megjelent a Mi Otthonunk. Megbízható, igényes kalauz otthonteremtőknek. A Mi Otthonunk az öné is. Keresse az újságárusoknál. Mobil Show 2007. Mobil a virtuális világ. Kiállítás és vásár, ahol 4 napig ismét a mobiltelefonoké a főszerep. Mobil Show a BMW-vel egy időben a TV2 sztárjaival. Legyél mobil te is! Gyere el szeptember 8-a és 11-e között a Hung Expo B pavilonjába. Iránytű az üzleti világban. Gazdasági Rádió 105,9. Szeretettel köszöntöm az Elátott Szabadság második részének a nézőit, fő vendégemet, Szűrös Mátyás urat, köztársaság elnöket Hajdan, az ő vendégét, egykori osztálytársát, Székelyhidi Ágoston urat, aki a Magyar Demokrata Fórumnak sok éven keresztül volt a választmányi elnöke, és szeretném, hogyha az én meglevetés vendégem is bejönne. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Durai Miklós, a Felvidéki Gyarság karizmatikus alakját és egyik vezetőjét. Szervusz Miklós! Csapjunk a lovak közé, és van egy olyan kérdés, ami engem nagyon-nagyon régen érdekel. Ez pedig a moszkvai forgatókönyvre vonatkozik. Ezzel kapcsolatban van egy bejátszásunk, és szeretném, hogyha megnéznék, és mind a hárman reagálnának rá. A 80-as évek végére nyilvánvalóvá vált, hogy érdemi változások kellenek. Moszkvában el is készült az új forgatókönyv. A meghívottak között ott volt Szűrös Mátyás is. Az idézetnek az a lényege, hogy amikor Moszkvában látták, hogy dől össze a rendszer, akkor ők maguk dolgoztak ki egy forgatókönyvet, ez a híres, hírhet moszkvai forgatókönyv, és azt is lehet olvasni levéltárban, internetes fórumokon, hogy Moszkvába meghívták a rendszer prominens képviselőit, így magát Szűrös Mátyást is, hogy átsegítsék a régi hatalomnak a nomenklatúráját az új rendszerbe. Igen, ez nagyon érdekes, ez olyan, mint a Rózsa-Dombi paktum. Tudnék, én nem jártam Moszkvába az időben. Én például hiába kértem, üzentem Gorbacsovnak, hogy fogadja Pozsa Imrét vagy Németh Miklóst. Még csak nem is válaszoltak rá, tudomásom szerint az én üzenetem nem jutott el Gorbacsovig, már az apparátus lefogta. Tudni kell a helyzetről, hogy Gorbacsov nem tudott kilépni az SKP kereteiből, tehát a Szovjetunió Kommunista Pártjának kereteiből, ezt Jelcin tette meg. És ugye volt a máltai csúcs találkozó. Ott még arról volt szó csupán, hogy a két nagyhatalom vezetői szabad folyást engednek a közép-kelet-európai fejleményeknek. Tehát nem külön Magyarországnak, hanem a közép-kelet-európai fejleményeknek.
és mi már megnyitottuk Margitka a határt az NDK turista előtt. Hozzájárultunk a német újraegyesítéshez, ott még a két nagyhatalom egy ellenezte a német újraegyesítést. Igen, kérdés nem ez, hanem Moszkva tétlenül nézte, hogy összeomlik a rendszer, amelyet felépített a háború után. Tehát volt vagy nem volt Moszkvának egyfajta terve arra, hogy mi lesz az új rendszerben? Én tudomásom szerint nem volt. Tehát ő nem is volt kint Moszkvában, nem is voltam kint Moszkvában. Tudomásom szerint ilyen forgatókönyv lehet, hogy volt, amit tudtunk nélkül, valami elképzelés. Pedig valamennyien azt mondják, hogy annyira ott volt. El voltak saját magukkal foglalva, nem volt már erejük. Mi például tudtuk azt, hogy a Szovjetunió nincs abban a helyzetben, hogy katonailag beavatkozik. Minket egy dolog foglalkoztatott. Pedig itt voltak 91-ig. Igen. Tehát nem kellett beavatkozni, itt voltak, jelen voltak. Éppen ezt akarom mondani, minket az foglalkoztatott, itt 100 000-es szovjet hadsereg állomásozott. Ez